tetszett a videóban, megnézzük, hogy ugye Robloxban, itt a Brokeman játékban bejött valami ilyen újabb pláza, és ma ezt fogom nektek itt bemutatni, ez a Haven pláza, amit eméletleg az új kiadó csinált már, hiszen valaki a Wolfpack azt hiszem eladta valakinek a játékot, és ezért már elméletileg ezt a Haven plázát az új fejlesztő csinálta. Itt ugye van ilyen kis kamerázó például, amit tudjátok, a híradó, meg ilyesmi, mondják a híreket. Itt hát ilyen kis szerverszoba szerintem, vagy nem tudom, és ja. Akkor van még Rosie's GM, Rozinak a ilyen edzőterme, amit szerintem ez tök jól meg lett csinálva. Ó, de nagy testépítők lettünk. Meg minden. Ja. Ami nekem személy szerint nagyon tetszik, van itt rengeteg minden, meg az a felakasztott kis valami, az nem tudom. Van itt Monk's Pizza, Samba Go, valami kínai kis valami, nem tudom. És tényleg itt a Movies, ezt még el is felejtettem, hogy Brokehaven Underside coming soon. Ez változott? Ez nem változott. Dick. És ja. Akkor itt van valami, nem tudom mi. Jó, hát nem tudom még azért. Ez most itt változott, vagy nem? Mert én nem tudom. Ez nem változott, tehát ez én nem ilyenre emlékszek legalábbis. Tehát már ezt is elcsinálták volna a fejlesztők. Még arról hallottam, hogy bejött egy új kocsi a játékban, ami ez a kis, hát ez egy kis kokárcolja. Hát mondjuk, mi furcsa, de ez eddig is jó volt, mert nem tudom. Bocsánat, hogy szívom az arrom. Na. Nem, ez új. Vettünk kis ilyet, pizzát, húst. Vegyünk banánt. Hol kell fizetni? Köszönöm. Hát, nagyon, nekem amúgy őszintén tetszett. Dik ez what the fuck. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Én Bali voltam, én Dompi voltam, a császtok!